Nem bántanálak meg. A cselekedet több a szónál, Ellen. Igaz. Rendben, bebizonyítom. Tadá! Vettél egy zacskó kekszet. Ez majd feletteti, hogy lenyúltad Gabrielt. Na és 3 zacskó? Szakítok vele, és újra a tiéd lehet. Visszaadod? Mi ütött beléd? Ő nem egy fűnyíró, amit kölcsönvettél? Nem adhatod vissza, miután kicsorbítottad az élét. De... Nincs de. Szakított velem, mert téged kedvel. Mit mondanál neki? Kihasználtalak, hogy megleckéztessem Charlie-t egy régi esetért. Nem éppen így fogalmaznék. Nem könnyítesz a lelkiismereteden azzal, ha őt is megbántod. Most arra célzol, hogy maradjak vele együtt? Azt szeretném, ha helyesen cselekednél. Akkor megbocsátasz? Igen. Akkor megbocsátok. Hát, rendben. Miattad. Hajlandó vagyok a bombázóval maradni. Köszönöm. Nincs mit. Igen. Na jó, mi a csapda? Csapda? Nem tudom, miről beszélsz. Biztos, hogy Charlie nem haragszik ránk? Charlie nem haragszik, Charlie. Jól van, felejtsük el Charlie-t. Gyere, coucher avec moi ce soir. Tessék? Tudod, mint a dalban, voulez-vous coucher avec moi, sacre bleu? Jól van. Készen állok. Tessék? Kezdjed. Essünk túl rajta. Nem egészen értem. Tedd, amit tenned kell. Csak siess. De nem akarsz csókolózni, vagy ilyesmi, tudod? Előjáték. Nem, köszönöm. Nem mosolyognál? Így jobb. Inkább rosszabb. Megtennéd, hogy becsukod a szemed. Hová mész? Megmosom a fogam. A fürdő arra van? De fogkefén meg otthon, szia!